Farsang utolsó hétvégén kereszténybált rendeztek Lőrinciben, melyen nem csupán a településről, hanem Széles László plébános előző szolgálati helyéről, Tószágról is érkeztek vendégek. Szeretnénk a bál elején köszönteni baptista közösségből és a református közösségből érkezett vendégeinket, és itt szeretném megragadni az alkalmat. Szeretném külön köszönteni a Tószágról jött vendégeinket, mint azt mindenki tudja, a Széles László atya Tószágról érkezett hozzánk, és reméljük, hogy az ő vendégei, a mi vendégeink is lesznek, és jól fogják érezni magukat. Most felkérném Széles László atyát, városunk plébánosát, hogy nyissa meg a negyedik egyházközségi bált. Kedves testvérek, Katihoz hasonlóan én is mindenkit nagy szeretettel köszöntök, külön a kedves vendégeinket. Az jutott eszembe, hogy nemrég olvastuk a Szentmisében a kánai menyegző történetét, ahol Jézust egy dakronomba hívták meg. Nincs benne a Szentírásban az igaz, de feltételezhetjük, hogy Jézus nem volt ünneprontó, tehát valószínű, hogy ő is mulatott és jól érezte magát. Hát én is ezt kívánom mindannyiunknak. Amikor jöttem be, a segítőim úgy köszöntöttek, hogy Atya, Isten hozta élete első katolikus báljában. Valóban nekem ez a legelső, úgyhogy megmondom őszintén, most én is úgy izgulok, mint a szereplők, de hát azért kérem, hogy legyenek elnézőek velem, és a segítőim egy még segítsenek ki. Még egyszer köszöntök mindenkit, és azt kívánom, hogy Isten adja, hogy tényleg jól érezzük magunkat, egy igazi könnyebb, felszabadult együttlét legyen ez a ma este. Köszönöm szépen! Tisztelt Hűgyelm és Uraim, plébános úr, kedves vendégek! Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit. Szeretném megköszönni a meghívást a mai estére. Sokat gondolkodtam rajta, hogy mit mondjak itt, amikor itt állok önök elé, és arra gondoltam, hogy azt a gondolatot mondom el, amit legelőször éreztem augusztus elején, amikor Széles László plébános úr bejött hozzám a polgármesteri hivatalba, és ott ő elmondta, hogy ő lesz az új plébános Lőrinciben, és hogy milyen tervei vannak, mit hogyan szeretne csinálni, hogyan szeretné fejleszteni itt az egyházközösséget. És megmondom őszintén, hogy nagy öröm töltött el a szívemet, mert láttam, hogy egy ambíciózus atya, plébános úr kerül hozzánk, akinek már az első pillanatban vannak tervei. Itt most megjegyezném, hogy a tószegiek biztos, hogy sajnálják, hogy elhelyezték a plébános urat onnan. Én meg örömmel fogadtam, hogy egy ilyen ambíciózus plébános jön Lőrincibe, hisz én is azt gondolom, hogy rengeteg munka és feladat van, amit el kellene itt végezni. Nagyon sokszor próbáltam én is közeledni mindig a plébános urakhoz, és próbáltam segíteni a munkát a magam módján, illetve a képviselőtestület útján is. Hol ilyen sikerrel, hol olyan sikerrel próbáltam, és volt is rá sikerek, de voltak hiányosságok is, úgy gondolom. De most, amit a plébános úr eltervezett, és szinte azt lehet mondani, hogy napi kapcsolatban vagyunk, az egy nagyon jó dolog. Itt az egyik ilyen dolog az, hogy föl kéne újítani a templomunkat. A pályázatot benyújtotta, amiben én tudtam, én is segítettem neki, sőt azt is megígértem, hogy a képviselőtestület útján, még ha kell, a önerőbe is fogunk segíteni az egyház közösségnek. Jött a következő, amiről ő nem is tudott, és én próbáltam szervezkedni, az, hogy folyamatosan hallottam én azt, hogy a templomban hideg van és a hívek fáznak. Próbáltam felvenni a kapcsolatot egy olyan céggel, olyan tervezőkkel, akik a padfűtést meg tudnák oldani. Ezek most egy előre haladott tárgyalások folynak, műemlékvédelemmel, egyéb hatóságokkal kell egyeztetni, hogy ezt a padfűtést meg tudjuk oldani. És amikor a plébános úr idejött, akkor mindjárt azzal kezdte, hogy magát a plébániát is föl kéne újítani, mert annak a tetőszerkezete rossz. És azt gondolom, hogy a képviselőtestület is, és jó magam is elsőként siettem a segítségére, és oda is próbáltam adományokat adni, illetve szerezni is neki különböző dolgokban segítséget. Ha más nem, a bejáratot is megcsináltuk és leaszfaltoztuk. Ezeket azért kellett elmondanom, mert nagyon fontos, hogy az önkormányzat és az egyház kapcsolata egy településen hogyan működik. Ahhoz, hogy a ma este is összejöhetett és ilyen szép számmal eljöttek, a közösség erejét mutatja. Én azt szeretném, hogyha Lőrinciben nagyon sokáig ez az egyház közösség és ez az önkormányzat, ami jelenleg is működik,
nagyon jó kapcsolatot tudjon kialakítani, egymást támogatva, egymást segítve, barátian, szeretetben, úgy, ahogy a Biblia is mondja, hogy hogyan kell egymás iránt viselkednünk. Próbáljuk ezt a települést, ezt a várost az egyházzal együtt úgy fejleszteni, hogy mindenkinek a hasznára, mindenkinek a megelégedésére legyen. Úgyhogy én ezekkel a szavakkal szeretnék mindenkinek jó kívánságot adni, a P. Bános úrnak pedig azt, hogy nagyon sokáig legyen neki ilyen ambíciója, nagyon sokáig legyenek tervei, és ezt mind itt a lőrinci embereknek kamatoztassa. Mindenkinek a mai estére jó szórakozást kívánok, és még egyszer köszönöm szépen a meghívást. Először is Pénzes Balázs fog gitárral egy kis műsort adni. Műsorszámunk, ez Lőrinc Lilla, aki egy gyönyörű szép népdalcsoporral készült önöknek. Fogadjuk őt olyan nagy szeretettel, ahogyan ő jött ide közénk. Csendzsáró énekkart fogjuk hallani. Jézus, életem örömbékén, Jézus társam.
A műsor további részében a Hittanos Gyermekek adtak műsort, majd a Hunyadi Mátyás Általános Iskola 8. A osztályos tanulóinak keringőjét láthatták. Kicsin kis fényem már, világítani fogok. Áldom őt minden nap és mindenhol. Kicsin kis fényem már, világítani fogok. Kicsin kis fényem már.
A rendezvény hivatalos része a köszönetnyilvánításokkal zárult. Az jutott eszembe, polgármester, amikor az első találkozásunkkor a közösségi házba mondtam, hogy azt mondta püspök, hogy ahol a polgármester meg a pap jóban van, ott csodákat lehet tenni. Adja Isten, hogy így legyen közöttük, sok csodát tegyünk. Nagyon köszönöm neki az mindent. Köszönöm szépen, és ahogy mondtam, én is úgy gondolom. Ha emlékszel, az első találkozásunkkor rögtön azzal fogadtalak, hogy tetőfelújítás vár rám. És mondtam azt, hogy a 22 papírből 19 évet tatagoztam már, nagyon unom és belefáradtam. Éppen ezért legyetek mellettem, hogy bírjam. Hát nagyon köszönöm, hogy mellettem állottatok és mindenbe segítettek. Meg szeretnénk köszönni Pálinkás Péter alpolgármester úrnak a bál megrendezéséhez nyújtott nagyon nagy erőfeszítését és nagyon sok munkáját, és mindenkinek, aki a városi vezetésből segített, az Isten fizesse meg nekik sokszorosan.